hogy állsz az emberi kapcsolataiddal? Vannak olyan emberek akikre nem jó szívvel gondolsz? Vannak? Van egy olyan szabály, hogyha valamire nem jó szívvel gondolsz, vagy valakire, tehát még egyszer mondom, valamire vagy valakire nem jó szívvel gondolsz, akkor ott marad a figyelmed. Tehát bármi. Tehát lehet az egy esemény, egy történés, akár egy ember, ha nem jó szívvel gondolsz rá, akkor ott marad rajta a figyelmed. Honnan tudod, hogy valamire jó szívvel gondolsz? Minimum tudsz rajta mosolyogni, de őszintén, nem ilyen rejtett ellenségesen mosolyra gondoljunk, tudod, tehát hanem őszinte mosolyra, tehát szívből. Tehát ha valamin tudsz mosolyogni, akkor vagy rajta túl, érted? Minimum. Ha nevetni tudsz, az ugyanez a kategória, tehát nem jobb vagy rosszabb az egyik. Tehát az a lényeg, ha minimum mosolyogni tudsz azon a dolgon, akkor túl vagy rajta. Tehát például mit tudom én, mondjuk megbánt egy ember, és hogy már azon a helyzeten tudsz mosolyogni utólag, akkor túl vagy rajta. Ha nem tudsz rajta mosolyogni, nem vagy túl. Jó? Tehát ez egy általános szabály. Tehát innen tudja az ember, hogy túl van valamin, vagy nincs túl. Jó? Ezt jól jegyezzétek meg. De ez minden, mondom, nem csak egy emberre igaz, hanem mindenre. Tehát van egy történés, ami mondjuk egy probléma, egy olyan történés, ami problémát okoz az életedben, vagy okozott az életedben, ugye, mert nem okoz, mert most nincs probléma ebben a pillanatban, hanem okozott az életedben, és ha azon a dolgon tudsz mosolyogni, akkor túl vagy rajta. Ha nem tudsz mosolyogni, akkor nem vagy túl rajta. Most miért hangsúlyozom ezt a kérdést ennyire? Mert egy embernek akkor tudsz megbocsájtani, ha azon tudsz mosolyogni. Érted? Ráadásul minél közelebbi az az ember hozzád, annál jobban érzelmileg hat rád az a történés, az a probléma, az a helyzet, az a megbántás, stb. Stb. Tehát minél közelebbi az illető hozzád, annál nagyobb hatással van rád. Mi az, hogy minél közelebbi? Például közvetlen hozzátartozó. Ki a közvetlen hozzátartozó? A párod, még akkor is, hogyha az csak élettárs, a gyerek, szülő, testvér, nagyszülő, unoka, stb. Stb. Jó? Ezek a közvetlen hozzátartozók. Ha a közvetlen hozzátartozóval van gondod, akkor a figyelmedet sokkal jobban odavonzza, mint mondjuk egy idegen. Tehát mit tudom én, megbánt mondjuk bemész egy bankba, és mit tudom én, mondjuk megbánt téged az adminisztrátor, ott aki a pultnál van, az közel nem fejt ki olyan hatást, mint ha mondjuk ugyanazt a megbántást mondjuk a párod csinálja veled. Jó, így akkor biztos, hogy mindenki tudja, miről szól a történet. De ha valaki, aki téged mondjuk megbántott, vagy úgy érzed, hogy megbántott, és nem tudsz rajta mosolyogni, akkor még ott van a figyelmed. Tehát honnan tudod, hogy mosolyogsz? Ha arra gondolsz, magadba mosolyogsz, vagy mondod valakinek, és tudod mosolyogva mondani. Érted? Tehát innen tudni. Tehát
Ha mosolyogva tudsz róla beszélni, akkor túl vagy rajta, akkor nem vonzza oda a figyelmedet. Minél erőteljesebb a dolog, tehát minél nagyobb a megbántás, és minél nagyobb, tehát inkább úgy mondom, hogy sértettség, minél nagyobb a sértettséged, és minél közelebbi az a személy, annál inkább ott tartja a figyelmedet az a dolog, vagy az a személy. És ez úgy működik, hogyha több olyan dolog van az életedben, ami nem tudsz mosolyogni, akkor azon mind ott maradt a figyelmed. Mindenen. És képzeld el, hány olyan dolog van az életedben, amit hogyha el kellene mesélned történetként, akkor még mindig nem tudsz rajta mosolyogni. Azon még mindig ott van a figyelmed. És ez úgy működik, hogyha az ember, tehát az embernek nem végtelen a figyelme. Tehát nem végtelen, érted? Hanem van egy meghatározott figyelemmel születtünk. Van, aki egy kicsit több, van, aki egy kicsit kevesebb, de ez nem kevés, ez a figyelem. Hát nézd meg a csecsemőket, mennyire tudnak figyelni. De nem végtelen, nem korlátlan a figyelmünk. Na most, mindenki született egy meghatározott figyelemmel, és bármilyen eseményen, történésen, emberen ott marad a figyelmed, nem tudsz rajta mosolyogni, a figyelmed egy része elvész. És végül elfogy. Nem vicc. Végül elfogy a figyelem. Ezért van az, hogy az idős emberek egy jó része képtelen jelen lenni, képtelen jelenre figyelni. Állandóan a múltban vannak a gondolatai. És mondasz neki valamit, és olyan, mintha a falnak mondanád. Tehát mikor beszélsz egy emberhez, és olyan, mintha a falnak beszélnél, akkor jól tudod, hogy neki rengeteg múltbéli eseményen maradt a figyelme. Minél inkább ilyen az illető, hogy mondasz neki valamit, és egyszerűen hiába, mint a falnak beszélnél, annál inkább tudhatod, hogy tele van olyan eseménnyel az élete, amin ott maradt a figyelme. Miért baj ez? Azért, mert aki a múltban él, az a jelenben nem él. De az életünket a jelenben éljük, és nem a múltban. Világos ez? A múltban már éltünk. A jelenben kell élni. A jelen életünket úgy tudjuk élni, úgy, ahogy kellene, ahogy az neked jó lenne, úgy tudjuk élni, hogyha a jelenben minél több figyelmünk ott van. Tehát akkor tudod igazán élvezni a jelent, ha a jelenben minél több figyelmed ott van. De ha a múltban van a figyelmed, akkor nem tud a jelenben lenni. Vagy itt van, vagy ott. De nem tudod meghatározni, hogy a jelenben legyen, ha rengeteg olyan esemény van, történés vagy ember, aki leköti a figyelmedet a múltban. Tehát igazából ez hihetetlen, amit mondok, de nem tőled függ a figyelmed. Paf! Hanem attól, hogy mennyi történést, eseményt zártál le. És a legnagyobb probléma, hogy a történések mögött mindig emberek vannak. Vagy az esetek 99%-ában emberek vannak. Mert például, hogyha megharapott egy kutya gyerekkorodban, és még nem vagy túl rajta, amögött is valószínű ott volt egy ember, mert annak a kutyának lehet, hogy volt gazdája. Érted? És miért nem vigyázott a kutyára, hogy ez ne szabaduljon ki? Érted? Ha csak nem egy kóborkutya volt. Tehát mondom, nagyon kicsi az esély, hogy amögött, a történés mögött nem volt egy ember. Tehát a legtöbb esetben nem a történésre haragszol, hanem az emberre. Tehát például mondjuk valakinek fölemelték a hitelét, mármint a hiteltörlesztését, akkor általában nem úgy a bankra haragszik, hanem a bankban dolgozókra, vagy arra a személyre, akivel megkötötte az üzletet.
aki intézte neki, hogy ő hitelhez jusson, stb. Stb. Tehát a legtöbb esetben az ember valamilyen személyhez vagy személyekhez köti a problémáját. Értjük? És akkor innentől kezdve, ha megnézzük ezt a dolgot, akkor vajon mennyire fontos lenne, hogy a gondolataid, illetve a figyelmed az jelen tudjon lenni. Tehát hogyha nem vagy jelen, még egyszer mondom, tehát ahhoz, hogy jól érezd magad a bőrödben, élvezd a jelen helyzetet, a jelenbe kell lenni a figyelmednek. Minél inkább nem a jelenben van a figyelmed, annál kevésbé vagy tudod boldogan élni a jelenben az életedet. Világos ez? Tehát az lenne a legjobb, hogy nem lennének múltbéli olyan emlékképek, ami kellenek az emlékképek, csak olyan emlékképek, amin ott maradt a figyelmed, és minden figyelmedet a jelenre tudnád koncentrálni, mint mondjuk egy csecsemő, egy újszülött. Ha ezt meg tudnád csinálni, akkor szuper boldogan tudnád élni az életedet. Érted? Na most, de mi kell ahhoz, hogy az ember azt meg tudja csinálni? Hát ezt nem most fogom elmondani. Természetesen. Hát akkor miért van nekünk coachképzésünk? Miért van nekünk több mint 1000 órányi képzésünk? Oké? Hát nem, nyilván ezt az egy dolgot nem 1000 órában fogom átadni, természetes. De ilyen megoldások vannak a coachképzéseinken. Tehát hogy képes legyél arra, hogy elengedj dolgokat. Például képes legyél arra, hogy megbocsájts embereknek. Érted? És tudod miért nem bocsájtanak meg embereknek? Mert nincs olyan hangulatban, hogy képes legyen rá. Tehát mit tudom én, mondjuk jó állapotba kerül, és akkor elkezd pozitívan gondolkodni arra a személyre, vagy gondolni arra a személyre, akire eddig haragudott. De ez a jó állapot csak ideiglenes. És amint visszaesik a hangulata, már megint nem jó, tehát nem szeretettel vagy jó érzéssel, inkább csak annyit mondok, hogy jó érzéssel gondol arra, hanem rossz állapotban, rossz érzéssel gondol az illetőre. Tehát hogy az ember képes legyen mondjuk tartósan jó állapotban lenni. Na, én kíváncsi lennék, hogy hol tanítják ezt neked máshol, hogy lehet ezt megcsinálni. Tehát ha az ember azt szeretné, hogy jól alakuljon az élete és boldog legyen az életében, akkor fontos, hogy képes legyen megbocsájtani nem csak egy embernek, hanem egy eseménynek, egy történésnek. Képes legyen megbocsájtani. Érted? Tehát lényeg az, hogy képes legyél megbocsájtani. Jó? Honnan tudod, hogy megbocsájtottál? Képes vagy rajta mosolyogni. Jó? Tehát amikor arra a dologra gondolsz, akkor nincs avval kapcsolatban rossz érzésed, ez ezt jelenti. Érted? Tehát csak hogy letisztázzuk. Mert ha úgy mosolyogsz, hogy közben rossz érzésed van avval kapcsolatban, az úgy hívják, hogy rejtett ellenséges mosoly. Nem erre gondoltam? Oké? Hanem szívből. Tehát jó érzéssel tudsz arra a dologra gondolni. Érted?